Nagyon izgalmas volt a műtét, megmondom őszintén, egyáltalán nem fájt. Két és fél évvel ezelőtt csináltattam egy új szemüveget, mert láttam egy nagyon szép szemüvegkeretet, amire rá lehetett pattintani a napszemüveget, és megkaptam a szemüveget, akkor észrevettem, hogy hát vagy a szemüveg új, vagy valamit rosszul csináltak, mert a jobb szememnél egy kis szürkés foltot láttam. Visszamentem az optikushoz, azt mondták, hogy tudja, hogy jól csinálták a szemüveget. Lehet, hogy van egy kettődő szürke hályogom. Internetre felmentem, és hát ott láttam több lehetőséget is, de ez a Budai Szemészeti Központ tetszett meg nekem nagyon. Megnéztem én is mindenfajta videókat, hogy körülbelül hogy zajlik, mint zajlik ez a műtét. Arra a döntésre jutottam, hogy az lenne a legpraktikusabb, hogyha már ezen a szememnél elkezdett ez kialakulni, akkor valószínűleg van valami hajlamom arra, hogy a másik szememnél is előbb-utóbb ki fog alakulni, és ha már egyszer oda kerülök, hogy akkor megműtettem magam, akkor praktikusan mind a kettőt megműtettem egyszer. És végül az a döntés született, hogy akkor mind a két szememet megcsináltatom és két fókuszúra, hogy a monitort is lássam. 3 fókuszút azért nem ajánlották, mert 10 évvel ezelőtt volt egy korábbi szemműtétem, és azzal kapcsolatosan azt jelenti, hogy az nem praktikus, mert hogy becsillan meg valami ilyesmi zavaró tényező lehet. 2 fókusz az teljesen tökéletes lesz. Nagyon izgalmas volt a műtét, megmondom őszintén, egyáltalán nem fájt. Inkább egy olyan szokatlan élmény volt, az kicsit szintén ilyen science fiction jellegű volt, hogy erős volt a fény. Tehát a fényt éreztem inkább olyan, majdnem, hogy azt mondom, egy kicsit bántónak. Ugye belegondoltam, mint a filmben az 5. majomban, amikor Bruce Willisnek fel van pöckölve a szeme és nem tud aludni, meg nem tudom, meg nagy fénynek teszik ki a hatását, hogy a fény tud fájni, tehát hogy az tud egy kicsit kellemetlen lenni. Ennyi volt az egész, tehát az összes többi az gyakorlatilag gyerekjáték volt. Másképp láttam a színeket. Tehát a színek sokkal élénkebbek lettek. Gyakorlatilag színhőmérsékletileg én azt mondom, hogy egy kicsit hűvösebb lett, tehát hidegebb lett a szín. A sárga és a piros volt a legizgalmasabb. Tehát a sárga taxit azt pont úgy láttam, mint az 5. elemben, amikor Bruce Willis vezeti a sárga taxiát, és ugye az 5. elemben nagyon élénk színek vannak abban a filmben. Teljesen olyan élmény volt, mint hogyha egy filmet néznék, tehát nem a korábbi valóságot, hanem egy teljesen új, nagy felbontású és teljesen más színvilágú filmet néznék az életbe. Ez nagyon izgalmas volt. 2-3 nap múlva már egész normálisan alakult a látásom, de persze azért kellett ennek több hónap. A 3. hónapban észrevettem, hogy a jobb szememnél nem annyira tökéletes a látás, mint a bal szememnél. És ez meglepő volt, mert ugye azt hittem, hogy hát eddig a bal szemem volt az erősebb szemem, a jobb szememben volt a szürke hályog, tehát emiatt azt gondoltam, hogy majd ez ugyanúgy visszaáll. És akkor direkt rákérdeztem a soron következő kontrollnál. Nagyon kedvesek voltak, mert azt mondták, hogy gratisba, akkor rásegítenek egy lézeres műtéttel. A lézeres műtét, őszintén megvalva, az egyszerű volt, de utána egy kicsit jobban fájt. Tehát ez a szúróérzés, ez sokkal inkább jelentkezett, ez a homokszerű szúróérzés a lézeres műtét után, mint a szemlencse-cserénél. És biztattak, hogy ne izguljak, ez a dolog szépen rendbe fog jönni, de kell neki fél év. Tehát ezt a felet, még ez teljesen regenerálódik és kialakul a megfelelő görbület, addig kell egy fél év, tehát hogy ez nem egy egyedi dolog, hogy ez nem rögtön fog kialakulni. És ez így is lett, mert lassan eltelt a fél év, és tényleg nagyon jól látok. Az igazi élmény az, hogy amikor például televíziót nézek, akkor annyira élesen látom a képet, hogy a sima 2-dimenziós képet időnként 3-dimenziósnak látom, tehát olyan, mintha alakok kiemelkednének belőle. Azt gondolom, hogy nagyon jó helyen csináltattam meg ezt a műtétet, nekinek csak ajánlani tudom a Budai Szemészeti Központot.